Sok szeretettel üdvözlök mindenkit, én Szántai Szabolcs vagyok, és ez itt a Kockások. A mai videóban az X-Men Design legújabb kockáját és 2022 talán legnépszerűbb kockáját, a Tornado V3-ot fogjuk nektek bemutatni. Ez a kocka nem véletlenül örvend akkora népszerűségnek, ugyanis rengeteg rekordot állítottak fel ezzel a kockával. A kockát 3 verzióban lehet elérni, az egyik változat az a standard, amit most itt is láthattok, ebben semmi extra funkció nincs. A flagship változat a másik változata, amiben van mágneses kór is, tehát hogy még erősebb mágneses érzést ad a kocka. A harmadik változat pedig a Pioneer verzió, amiben van mágneses kór is, illetve maglev technológia is. A kocka ára is a verziótól függ leginkább, a standard változat $25 kerül, a flagship változata az körülbelül $33 kerül, a Pioneer verzió pedig $40 kerül. Mindhárom kockáról általánosságban el tudjuk mondani, hogy nagyon gyorsak, de emellett nagyon kontrollálhatóak, és akár a standard változatot is be tudjuk úgy állítani, hogy nagyon erős érzésre legyen a mágneseknek, tehát hogy ez egy nagyon jó kocka, körülbelül talán a Volk 3-hoz tudnám hasonlítani, csak egy kicsit gyorsabb változata lenne. Valamint ugye a Tornado V2-höz hasonlít ugye a leginkább ez a kocka, annyiban változott, hogy a Tornado V2-höz képest sokkal jobb corner cutja lett a kockának. A kocka beállítása is szerintem ezen a kockán van az egyik legkreatívabb módon megoldva. Kb. Mindhárom verziónál ugyanúgy kell beállítani a kockát, ez a látvány fogad minket, ha leszedjük a középsapkát. Van egy ilyen kallantyúja, tehát még eszköz sem kell használnunk ahhoz, hogy beállítsuk, és itt is tudjuk állítani a csavarok szorosságát, illetve a rugóerősséget. A rugóerősséget újramutató járásával megegyező irányba történő forgatással állítjuk, és ez ugye ez a karika mutatja, hogy éppen milyen erősségem van. A szorosságot pedig az óramutatóval ellentétes irányba történő forgatással tudjuk állítani, ez pedig ez a közép sapkán ez a sík mutatja meg. A mágnesek erősségét pedig az élekben tudjuk állítani, itt egy ilyen lapos csavarhúzóval is be tudjuk állítani akár, de kapunk hozzá eszközt. Van itt egy pluszjel meg egy mínuszjel, és minél inkább a plusz felé mutat, annál erősebb a mágnes. Ennek is 5 fokozata van. És most akkor nézzük a szubjektív véleményemet erről a kockáról. Ugyebár mondtam, hogy nekem a standard változat van meg, vagyis a legolcsóbb. Mondjuk ezt se vettem, hanem még októberben nyertem egy prágai versenyen ezt a kockát. Amint kivettem ezt a kockát a dobozból, éreztem, hogy van benne potenciál, de azért azt is tudtam, hogy egy kicsit mókolnom kell a beállításain ahhoz, hogy igazán jó legyen. Ezt meg is tettem, a Spring Compression-t az 2-es szintűre állítottam, a csavarbeállítást az 3-asra, a mágneseket pedig föltekertem a lehető legerősebb fokozatra. Így egy nagyon gyors kockát kaptam ugyan, de nagyon erősek benne a mágnesek, tehát minden forgatás végén tisztán érezni lehet, hogy megakad a kocka, ami az én forgatási stílusomnak teljesen megfelelő. A lúbozást pedig úgy oldottam meg ezen a kockán, mint ahogyan ezt egy korábbi videómban mutattam ezen a csatornán, amit a jobb felső sarokban meg tudtak nézni. És lúbozás, illetve mindenféle beállítás után rengeteget raktam ezzel a kockával, és tisztán kimerem jelenteni, hogy nekem most ez a main kockám. Versenyezni csak 2-szer versenyeztem vele, de mindkét versenyen nagyon jól szuperált, tehát már a PR1 streamet 2-szer is megraktam vele. A PR átlagomat még nem ezzel a kockával raktam, de szinte az összes átlagom ilyen 9,5 körül volt ezzel a kockával, szóval nagyon megbízható ez a kocka. Egykezes kirakásra nekem viszont annyira nem jön be ez a kocka, én továbbra is az RS3M-et részesítem előnybe. Vakon kirakásra pedig sajnos nem tudom használni ezt a kockát, ugyanis a logót azt nem nagyon tudtam elvakarni róla. Tehát mindenkinek jó szívvel tudom ajánlani ezt a kockát. Igazából a 3 verzió közül egyikkel se tudtak mellé lőni. Viszont, hogy ne csak én pofázzak erről a kockáról, meghívtam 2 barátomat is ebbe a videóba, Zimányi Benedeket, illetve az országos csúcstartós Leszák Gábort is, szóval most nézzük az ő véleményeiket is erről a kockáról.
Sziasztok! Szlezák Gábor vagyok, és most az én véleményemet hallhatjátok az X-Men Tornado V3-as kockáról. Én azt gondolom, hogy jelenleg 2023-ban ez a legjobb 3x3-as Rubik kocka, amit kapni lehet. Még úgy is, hogyha mindent egybe vesszünk egy kockánál, tehát hogy mennyibe kerül, hányféleképpen lehet beállítani, milyen a corner cuttingja, mindent, hogyha egybe veszünk, ez a legjobb 3x3-as Rubik kocka szerintem. Rengeteg dolog szól emellett a kocka mellett, ugye jelenleg mind a világ, mind pedig a magyar átlagrekordot ezzel a kockával tartják, tehát a hivatalos versenyeken is nagyon jól lehet szerepelni ezzel a kockával. Továbbá én azt gondolom, hogy az amatőröktől kezdve a profi kockásokig mindenki meg fogja találni a számításait ezzel a kockával, ugyanis egészen egyszerűen annyiféleképpen be lehet állítani, hogy biztos vagyok benne, hogy mindenkinek megfelelő lesz ez a kocka, miután megtalálja a számára a legmegfelelőbb beállítást. Ugye jelenleg 3 fajta verziója van ennek a kockának, én ebből mindenkinek a flagshipet javaslom, és ahogy így nézegettem kockás fórumokon, illetve hogy beszélgettem versenyeken másokkal, a legtöbben a flagshipet javasolják, vagy a Pioneert. Én azonban a Pioneert nem szeretem, ugyanis maglev technológiát használ, ami számomra kontrollálhatatlan, úgyhogy én a flagshipet vettem meg, és nagyon jó döntés volt. Amint kivettem a dobozból, már akkor láttam, hogy ez a kocka elképesztően forog, azonban miután beállítottam, és az Angstrom lúbokat is beletettem, ami ugye az Angstrom Gravitas és Dignitas-t foglalja magába, továbbá DNM 37-et is, hogy egy kicsit gyorsabban forogjon. Nagyon-nagyon jó kocka lett, és számos itthoni rekordomat megdöntöttem vele, úgyhogy mindenkinek javaslom ezt a kockát, hogy próbáljátok ki, vegyétek meg, mert nem hiszem, hogy csalódni fogtok benne. Sziasztok, én Zimányi Benedek vagyok a Kockások YouTube csatornától, és a következő pár percben az én tapasztalataimat, illetve az én véleményemet hallgathatjátok meg az X-Men Tornado V3-as kockáról. Én az X-Men Tornado V3-nak a Pioneer, tehát a Magnetic Core és Maglev verzióját használom. Ez egy nagyon-nagyon jó kocka, és nagyon jó időket érek el vele. A kocka megérkezést követően nagyon gyorsan és kontrollálhatatlanul és számomra rosszul forgott, de a beállításokat követően egy nagyon-nagyon jó kocka lett belőle. A kockának létezik a flagship, illetve a normál standard verziója is. Az, hogy érdemes-e ezeket a drágább verziókat megvásárolni, azt szerintem mindenki döntse el magának, hogy megér-e neki annyit. Nekem az a véleményem, hogy az alap $25 verzióval is lehet nagyon jókat rakni, ahogy azt például Szabinál is láthatjátok, ő jelenleg egy standard verziót használ. A kocka beállítása az mindenkinek abszolút a saját döntése, és abszolút szubjektív, hogy kinek hogy áll kézre majd a kocka, ki hogyan állítsa be a csavarokat, milyen lubot tesz bele, stb. Én úgy állítottam be számomra tökéletesre, hogy először is szétszedtem a kockát darabjaira, alaposan áttörölgettem minden egyes elemet, majd egy összerakást követően beállítottam a mágneseket közepes erősségűre, majd pedig kentem a kockába Angstrom Dignitas lubot, illetve DNM 37-et pedig csöpögtettem bele, és így lett a kocka számomra tökéletes, a legjobb kocka, amit valaha forgattam az én forgatási stílusomnak. És köszönöm szépen, hogy meghallgattatok, további jó videókért iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra. Sziasztok!